Jó estét, Szombathely ma. Két érdekes témával várom a kedves nézőket, és természetesen azok a szakértők is várják az önök megtisztelő figyelmét, akik már itt ülnek a stúdióban. Az első témánk az áldozattá válás megelőzése, illetve az áldozat segítés, hogy ennek mi a célja. Egy nagyszerű program indult Szombathelyen. Október hónapban már voltak is olyan események, amelyekről beszélhetünk. A másik téma pedig meddig mehet el a magánember magántulajdona, tehát személyes tulajdona megvédésekor. Roppant izgalmas lesz ez a téma is, hiszen július 1-ével lépett hatályba az a törvény, amelynek értelmében hát most egy kicsit rossz, furcsa kifejezés, de akár odahaza fegyverrel is rohangálhatnánk a lakásban, hogy megvédjük saját tulajdonunkat. Ha tehetik, akkor tehát tartsanak velünk, kíváncsian várom én is, hogy mit mond-e témakörben az utca embere. Első témánk beszélgető partnerei viszont már itt ülnek a stúdióban, úgyhogy nagy szeretettel köszöntöm dr. Krecskó Erikát. Jó estét kívánok! A Vas megyei kormányhivatal igazságügyi szolgálatának igazgatóját. Köszönöm szépen, hogy eljött. Örömmel tettem. Dr. Horvátné Németh Klárát, a projekt szakmai vezetőjét, jó estét, köszönöm, hogy itt van nálunk, és Zsoldos Andrát, a projekt menedzserét. Jó estét, Andrea, köszönöm szépen, hogy itt van velünk. Én azt gondolom, hogy a téma aktuális, de mint minden esetben az ilyen jellegű projekteket, amelyeket mondjuk támogatással is meg lehet segíteni, megelőzi valami, ami kimutatja azt, hogy ezzel a témával foglalkozni kell, és hogy ebben a témában valamit tenni kell. Én most azért nézek Klárára, mert őtőle várnám azt, hogy az előzményekről egy picit beszéljen nekünk, és kedves nézőinknek. Ez egy egyedüli, különleges projekt az országban, ugyanis itt Vas megyében fordul elő az országban először, hogy egy szociális szolgáltató központ és családsegítő szolgálat nyeri ezt a projektet konzorciumban az igazságügyi szolgálattal. A projekt elkészültekor a statisztikák változó képet mutattak. Én azt gondolom, hogy szükség van erre, szükség van arra, hogy megcélozzuk azt, hogy Szombathely lakossága áldozattá váljon, és egy olyan komplex együttműködés kerüljön kidolgozásra, ami az áldozattá válást meggátolja a városban. Megelőzi. Erikától kérdezném, hogyha lehet, hogy hol jelentkeznek leginkább az áldozatok, illetve hát részükre milyen szolgáltatások lehetnek? Amikor ugye az igazságügyi szolgálatról beszélünk, akkor arról a szervről, arról a szervezetről beszélünk, azokról a kollégákról, akik ugye az állami áldozatsegítés keretében foglalkoznak a bűncselekmények és hát tulajdonelmi szabálysértések áldozataivá vált személyekkel. Az, hogy az állami áldozatsegítés működik, szerintem átment a köztudatba, hiszen 2006. január 1-től működik jelenlegi formájában az a segítségnyújtási rendszer, amivel mi dolgozunk. Ez a pályázat viszont nagyon sok szempontból segítséget nyújt a mi munkánkhoz, és azokat a határokat segít kitágítani, ahol mi megállunk. Ha minden igaz, akkor a lakosság körében szeretnének nagyon-nagyon aktívan kifejteni olyan dolgokat, hogy a lakosság miként tud együttműködni az áldozattá válás megelőzésében. A pályázatnak több célcsoportja van. Én azt gondolom, hogy egy kiemelt célcsoport a prevenció által érintett célcsoport, többek között Szombathely város lakossága. Előadássorozatokkal készülünk a lakosság részére, keresztasztal beszélgetéseket tervezünk, tehát én azt gondolom, nagyon sok olyan érdekes program lesz, ami a lakosságnak az érdeklődésére számot tarthat. Köszönöm szépen, Andrát, megkérem, hogyha tud nekem segíteni, emeljünk meg egy plakátot is közben. Nem csak azért, mert ezen a plakáton, ugye azért azt gondolom, hogy egyértelmű, ne légy áldozat, mert veled is megtörténhet, és ezen a plakáton van egy kis telefonszám, ami ugyanígy nem olvasható, de mi a kedves nézőknek feltüntetjük ezt a telefonszámot, ez a
505 281, tehát a 94-es körzettel kell hívni, és azért is Andrát szólítom meg, mert ugye Andrát kell kérni ezen a telefonszámon, ha valakinek valamilyen bejelenteni valója lenne, vagy észrevételezése lenne. Igen, tulajdonképpen azoknak a jelentkezését várjuk, akik valamilyen módon érintettek, akiknek a környezetében van olyan személy, aki érintett lehet a program kapcsán. Most gondolok itt nem csak az áldozattáválásra, vagy annak a folyamatára, eseményére, hanem egyáltalán bármilyen olyan történés, ami miatt az illető áldozatnak érzi magát. Tehát nem kifejezetten csak arra koncentrálunk, hogy a bűncselekményt átéltek, őket megtaláljuk, vagy azokat az embereket vonjuk be a programba, hanem próbálunk mindenfajta személynek segíteni, aki úgy érzi, hogy segítségre van szükség, aki áldozatnak érzi magát, és próbáljuk a hálózaton belül, amit kialakítunk, megtalálni azt a legszemélyre szabottabb segítséget, ahol ő meg tudja kapni, amit szeretne. És mindezt ezen a telefonszámon Andreánál megteheti, tehát még egyszer is kérném a számot 505 281 0694-es körzetben nyilván Szombathelyről, akik esetlegesen jelentkeznek, akkor ezen a számon 505-281-en kereshetik Zsoldos Andrát. A célcsoportokat nem fejtettük ki azért. Tehát hol történik meg általában véve, hogy a magyar állampolgár lett az bármilyen korosztályhoz tartozó, de áldozattá válhat? Melyek ezek a célcsoportok? Családok, vagy? A pályázat igazából 3 célcsoport köré épül. Nagyon fontos eleme az, hogy az igazságügyi szolgálatnak a szolgáltatásait eljuttassuk az érintettekhez. Az egyik célcsoport a már áldozattá vált személyek részére szóló programok és szolgáltatások. Többek között ennek érdekében történik egy információs hálózat rendszer kialakítása, hogy azok a személyek, akik már áldozattá váltak, eljussanak a kormánynak az igazságügyi szolgálatához, megkapjanak minden információt róluk. Még egy fontos célcsoportként említendő a prevenciós lehetőségek magba foglaló, még áldozattá nem vált lakosság, ugye nekik szólnak az előadások, a kerekasztal beszélgetések, illetve szintén egy fontos célcsoport, az áldozatokkal foglalkozó szakemberek célcsoportja, szociális intézmények dolgozói, szociális intézmények vezetői, civil szervezetek. Tehát én azt gondolom, hogy az együttműködők számát tekintve Szombathely városnak a szociális, illetve ellátórendszerét teljesen lefedi a program, és azt gondolom, hogy nagyon sok hasznos tanulsága, illetve kapcsolata lesz a jövőre nézve. Igazgató asszony, az állami áldozat segítésnek milyen lehetőségei vannak, illetve ennek vannak-e határai? Hol vannak ezek a határok? Nagyon sok lehetőségünk van, és természetesen határaink is vannak. Amikor állami áldozatsegítésről beszélünk, itt a pályázaton belül is, ugye ezelőttem megszólalók is mondták, mert amikor baj van, tehát amikor megtörtént a bűncselekmény, akkor fordulnak hozzánk az áldozatok. Egyébként ezt az áldozatfogalmat jogszabály rögzíti, meglehetősen tág értelemben. Tehát nem csak a bűncselekmény közvetlen elszenvedője, ugye azt sértettnek hívjuk, hanem akár a szemtanú vagy a hozzátartozó is ilyen értelemben áldozatként kezelendő. Tehát amikor megtörtént a bűncselekmény, akkor fordul hozzánk az áldozat. Egyébként leginkább ugye a rendőrség látóköréből kerülnek hozzánk az áldozatok. Legnagyobb számban vagyonelleni bűncselekmények áldozatai fordulnak egyébként hozzánk. És ennek a pályázatnak pont az egyik nem titkolt célja, hogy azon áldozatok is eltaláljanak hozzánk, akik esetleg valamilyen okból nem kerültek eddig az igazságügyi szolgálat látókörébe, illetve azt is szeretnénk megakadályozni, hogy esetleg még egyszer áldozattá váljanak, tehát hogy azokat a technikákat, akár önvédelmi, akár egyéb technikákat igénybe tudják venni, amivel esetlegesen meg tudják előzni azt, hogy újabb bűncselekmény áldozatává váljanak. Ezek azok a határok, amelyek között mozoghatnak? És ugye az állami áldozatsegítés jogszabályban rögzített segítségnyújtási lehetőségekkel rendelkezik, részben ugye egy mindenki számára nyújtható tájékoztatási lehetőség, aztán van azonnali pénzügyi segély formájában egy anyagi segítségnyújtási lehetőség, van nagyon hangsúlyosan jogi,
illetve mindazon formában tudunk segíteni, ezt érdekérvényesítés elősegítésének szoktuk hívni, amikor az áldozatnak abban tudunk segíteni, hogy az ő érdekeit, legyen a szociális ellátás, egészségügyi ellátás, hiányzó okmányok, ellopott okmányok pótlása, ezekben tudunk segíteni. És hát nagyon sokszor találkozunk olyan helyzetekkel, amikor egyébként is szükség lenne a szociális ellátó rendszernek a segítségére, tehát mi a rövid távú krízishelyzet orvoslásában tudunk segíteni, és jó, ha tudjuk, hogy van ugye Szombathelyen nagyon szélesen kiépült szociális ellátórendszer. Ezek az intézmények nem csak kétoldalú kapcsolatokon kell, hogy alapuljanak velünk az igazságügyi szolgálattal fennálló kapcsolatrendszerük, hanem szeretnénk ezt egy kapcsolati hálóvá alakítani, amikor egymás szolgáltatásairól is tudnak, és az áldozatoknak hosszú távon is tudnak segíteni, amikor a mi segítségnyújtási lehetőségünk már véget ér. Véget ér a segítségnyújtási lehetőség, de a tájékoztatás, azt gondolom, hogy nagyon sokat számít abban, hogy megelőzzük azt, hogy ne következzék be a baj. Most viszont, ahogy igazgatóasszonyt hallgattam, és felsorolta ezt a rengeteg területet, nagyon sok szakértő bevonására lesz szükség ugye ebben a programban. Kikkel tudnak együttműködni? A programban különböző szakértőket működtetünk, és velük együttműködünk. Nyilvánvalóan attól függ, hogy miről van szó. Tehát vannak különböző folyamatok szakembereknek, ahol elsősorban a szakemberek képzésére fektetjük a hangsúlyt, az empatikusabb munkavégzésre az áldozatokkal, különböző olyan technikákat tanulnak a programok során, amelyek hasznosak abban, tehát hogy egyáltalán diagnosztizálni azt, hogy ki az, hogy áldozat, vagy megfogalmazni azt, hogy milyen módon tudom őt segítséghez juttatni, ami neki hasznos, ezt nem mindenki tudja. Legalábbis az együttműködő szervezeteknél nem mindenhol általános az a szemlélet, az a tudás, ami által őket hozzá tudják segíteni a személyre szabott segítséghez, és emiatt tehát próbáljuk egyrésztről a szakértőket úgy bevonni, hogy azok a szakemberek a szociális és egészségügyi szféra képzéséhez hozzájáruljanak. Ugyanakkor vannak olyanok, akiket meg kifejezetten a lakosságnak szóló folyamatokra készítik fel. Köszönöm szépen, nekünk van egy felvételünk, amelyet egy októberi konferencián készítettünk, méghozzá Gyurkó Szilviával, a gyermekjogi igazgatójával az UNICEF-nek. Kérem, hogy nézzük meg közösen ezt a kis bejátszást, és akkor utána még pár szóval reagáljunk rá. Az áldozattá válás megelőzése és az áldozat segítés a célja a Szombathelyen indult programnak. Legutóbb október elején tanácskoztak a szakemberek. 2 év alatt 50 szakember 2000 embert keres fel. Arról tájékoztatják őket, mi a teendő, ha áldozattá válnak, és mit tegyenek, hogy ezt elkerüljék. Ne váljon senki áldozattá, ez a legfontosabb célkitűzés. A hangsúly a megelőzésen van, de arra is mintákat adnak majd, hogyan kezelheti a helyzetet az, aki már áldozattá vált. 120 millió forintból valósul meg a megelőzés és az áldozatsegítés. A leggyakrabban a gyerekek és a nők válnak áldozattá, és az őket ért bűncselekmények maradnak leginkább rejtve. A magyar jogszabályok megfelelnek ugyan az Európai Uniós elvárásoknak, de sok segítő intézmény küzd azzal, hogy nem jutnak el az áldozatokhoz. Kik válhatnak áldozattá? Magyarországon legnagyobb arányban nők és gyerekek válnak áldozattá, miközben a bűnügyi statisztikában legtöbben férfiak szerepelnek, tehát férfiak erőszakos cselekedetei férfiakhoz képest. Azért van ez a nagy ellentmondás, mert hogy a gyerekek és nők sérelmére elkövetett cselekmények döntő többsége rejtve marad, és nem is derül ki a társadalom számára, nagyon sokszor a családokon belül, a házakon belül, munkahelyeken belül válnak áldozattá. Ami láthatatlan marad, ez milyen százalékot, milyen mértéket tölthet Magyarországon? Minden egyes bűncselekménynél más és más. Szexuális jellegű visszaéléseknél azt lehet mondani, hogy 100 esetből 10 az, ami kiderül, és 1 az, amiben büntetőeljárás indul. Vagyon elleni cselekményeknél, kisebb súlyúaknál szintén ilyen 25-ös szorzóval lehet számolni. A legsúlyosabb ember elleni erőszakos cselekményeknél alacsonyabb a rátencia.
Az ellátórendszerrel hogy állunk itt Magyarországon, Európai Uniós viszonylatban, összehasonlításban, ha nézzük? Azt lehet mondani, hogy a magyarországi áldozatsegítés rendszere az abszolút európai konform a jogszabályoknak a szintjén. Hogyha a megvalósítást nézzük, akkor azt lehet látni, hogy nagyon sok intézmény küzd szakemberhiánnyal, képzés, tréninghiánnyal, elérhetőséggel, láthatósággal. Tehát van némi szakadék a jogszabályokban meghatározott keretek és a megvalósítás között, de azt gondolom, hogy jó irányban haladunk. Az áldozatok, akik áldozattá váltak, ők tudják, és hogyha igen, akkor honnan, hogy hová fordulhatnak? Na, az a kulcskérdés, hogy tudják-e az emberek, hogy hova fordulhatnak, hogyha áldozattá váltak, és hogy tudják-e, hogy ugyan érvényesíthetik a jogokat. Általában azt lehet elmondani, hogy a gyerekek, az idősek, akik egyébként is jobban ki vannak téve a bűncselekményeknek, nagyon rossz érdekérvényesítő képességgel rendelkeznek, nem nagyon érzik magukat otthonosan vagy komfortosan a hivatalok útvesztőiben. Tehát az biztos, hogy ezt a fajta nyitást az intézményeknek kell megtenniük. Nagyon bízunk benne, hogy ez a projekt segíteni fog a Szombathelyi áldozatsegítés rendszerének abban, hogy egy kicsit nyisson az emberek felé, gyerekek, idősek, felnőttek felé és lehetőséget adjon nekik arra, hogy láthatóvá váljanak, hogy észrevehessék ezeket a szolgáltatásokat, ahol pénzügyi, pszichológiai, jogi vagy akár csak tanácsadásban megnyilvánuló segítséget kaphatnak. Köszönjük szépen, és akkor most egy kicsit a konkrét dolgokról, jó? Igazgatóasszonytól azt kérném, hogy az áldozatoknak milyen szolgáltatásokat tudnak nyújtani a programon belül. Ami a program abszolút újdonsága, az az, hogy 2 pszichológust tudunk alkalmazni. Eddig nagy hiányossága volt az igazságügyi szolgálatnak, hogy áldozatokkal foglalkoztunk, és nem tudtunk lelki segítségnyújtást nyújtani. Köztük az egyik pszichológus úgynevezett mozgópszichológusként dolgozik. Ez szerintem egy országos újdonság. És ez azt jelenti, hogy a pályázatban együttműködő szervezeteknél tart fogadórát, de akár kérésre otthonában is fel tudja keresni az áldozatot, és ilyen értelemben nem feltétlenül kell első vonalban egy hivatalban, egy hivatalos közegben megjelenni az áldozatnak, hanem meg tudjuk kezdeni az előkészítő munkát a pszichológus segítségével. Köszönöm szépen. A szakembereknek, illetve az áldozatoknak milyen konkrét programokat tudunk kínálni ebben a pályázatban? Hát nagyon széles a skála. És amíg Andrea beszél, addig hadd kérem a kollégákat, hogy azt a telefonszámot, amin Andreát el lehet érni, most tüntessük, akkor közben felparancsoljon ezzel. Hát nagyon-nagyon széles mondom a skála, hogy amilyen programok így zajlanak, igazából a szakembereknek úgy, mint áldozatoknak, mint lakosságnak. Gyakorlatilag ugye 2 éves a program, július 1-én indult, és 2015. júniusban végződik. Ennek során folyamatosan biztosítunk a szakembereknek különböző konfliktuskezelési technikák elsajátítását, a lehetőségeket, szupervíziót, interdisziplináris esetmegbeszélő folyamatoatokat, kommunikációs tréning, amin tudnak részt venni, és tapasztalatcsere folyamat, és minden olyan fórum, minden olyan szakmaközi együttlét, ahol tulajdonképpen a hálózatot próbáljuk építeni, a kapcsolatokat, és azt célozzuk, hogy az egészségügyi, a szociális, az állam és a civil szféra hatékony és rugalmas együttműködését tudja létrejönni. Ez a szakemberek. Az áldozatokról ugye volt szó, de nyilvánvalóan a program során is vannak olyan dolgok, olyan újdonságok, amik ebben a 2 évben működnek csak. Hát, hogy mennyire ez fenntartható, az már ugye kiderül. Ezek különböző olyan csoportfolyamatok, gondolok itt például a művészetterápiás technikával zajló csoportfoglalkozásokra, ezek így egyéniben is zajlanak, vagy akár a Krav Maga technikájú, vagy Krav Maga módszerrel működtetett ilyen, hogy is mondjam, önvédelmi technikákat tanulnak ott, és hasonlók. Tehát, hogy olyan csoportfoglalkozások ezek, amelyek egyrésztről segítenek a már áldozattá vált személyeknek a traumák feldolgozásában, a bűncselekmény átélése során kialakult trauma feldolgozásában, nyilvánvalóan célozzák a visszaesés megelőzést, és hát mindazonáltal pedig próbálunk a lakosságot mindenfajta olyan előadással megcélozni, amik mozgósítják bennük azokat az erőket, amelyek így a pszichét erősítik. De hát gondolok itt elsősorban a látens közegre, a családon belüli erőszakot átélt emberekre,
akiknek a jelentkezése tulajdonképpen mindebben a programban, mint bármely intézmény, ez nagyon-nagyon nehéz a stigmatizáció miatt. Nagyon szépen köszönöm a hölgyeknek, hogy bejöttek ma este, és hát igazán jó munkát kívánok a projekthez. Én azt gondolom, hogy menet közben azért lesz még nekünk szerencsénk, és találkozni fogunk majd itt, együtt a kedves nézőkkel. További szép estét önöknek. Kedves nézők, mi pedig hamarosan jövünk vissza, a magánt tulajdon védelmével foglalkozunk, hogy meddig mehet el egy magánember, hogy megvédje saját tulajdonát. Ám addig, amíg a stúdióban az első felvonás végén átrendezzük egy picit a díszletet, ez azt jelenti, hogy helyet cserélnek majd a vendégeink. Boros Zsanett operatőr kollégánőnknek gyönyörű szép képeit kínáljuk önöknek.